Akkor child pose-ba helyezkedjünk el. Ülj hátra a sarkadra, tenyerek a talajon, nyomod hátra a csípődet, és lassan jobbra-balra ringatod. Laza a váll, próbálj meg egyenletesen lélegezni. És amikor beszívod a levegőt, akkor megemeled a fejedet, mellkasodat, és kifúj a levegő, leengeded, gömbölyít, tehát megnézed a köldöködet, és beszív a levegő, megemel a mellkas, megemel a fej, és visszaengeded lazán, gömbölyít a hád, megnézed a köldöködet, és még egyszer. Megemel a mellkas, beszív a levegőt, és kifúj, gömbölyít a hád, megnézed a köldöködet, és megállsz középen. Felhúzod magadat 4 kézláb helyzetbe, és a farokcsontottól elkezded gömbölyíteni a hátadat. Megnézed a köldöködet, és farokcsonttól kezdve humorít, megemel a mellkas, megemel a fej, és lazán. Gömbölyít a hát, farokcsonttól kezdve, megnézed a köldöködet, lazán tartod a könyöködet, nem kell teljesen kinyújtani a karodat. Nyit a mellkas, és fújod ki a levegőt, lassan. Próbálj meg a csigolyából mozogni, nem izomból. És még egyszer. Nyit a mellkas, és megállsz középen. Ülj hátra a sarkadra, és a 2 kezedet azt így kulcsold össze. Tehát a 2 könyökhajlatot, és utána folytatod, és a 2 kezedet is, a 2 tenyeredet. Nagyon lazán a tenyeredet azt nyomod össze, de laza marad a váll. Beszív a levegő, és egy nagyon picit elkezded megemelni a könyöködet, függőlegesen fölfelé, nagyon picit csak, és utána kiengeded a levegőt, gömbölíted a hátadat, nyomod össze a 2 tenyeredet nagyon lazán, és beleengeded egy kicsit gömbölyű háttal, és utána beszív a levegő, egyenesre a hát, és egy nagyon picit függőlegesen emeled a könyöködet és a kezedet az ég felé. Beszív a levegő, és kifúj, engeded le, gömbölyíted a hátadat. Engeded le a kezedet. Nyújt fölfelé. És kiengeded a kezedet. Magostartásba. És lehúzod a könyöködet, így a bordáid mellé. Fúj a levegő, beszív, nyújtózol fölfelé, és nyit a mellkas, húzod a könyöködet lefele a bordáid felé, mint hogyha lenne mögötted egy fal, nem megy hátra a könyököd, hanem marad a tested vonalában. És nyújtózol fölfelé, és most cseréld meg a kezedet. Nem kell erősen nyomni, csak annyi, hogy a 2 tenyered, vagy az ujjaid, az nagyon picit így ellen tartanak egymásnak. Beszív a levegő, fölfelé emeled a könyöködet,
és kiengeded. Gömbíted a hátadat, és fölfelé. Egyenesít a hát, beszív a levegőt. Picit függőlegesen emeled, és kifúj. Gömbít a hát. Laza a váll, laza a nyak. Beszív, megemeled egy kicsit. És kifúj. Gömbít a hát. Beszív a levegő. Könnyeded a kezedet. És kifúj. Könnyek a borda irányába. Laza a váll. Még egyszer. Beszív a levegő. És kifúj. Beszív a levegő. És fordítsd el a mellkasodat a jobb oldalra. A bal kezed az így ellentart a térdeddel. Nem kell, csak egy nagyon-nagyon finoman nézel hátra, nem tartjuk meg. Beszív a levegő közé, és kiszúr, megyünk a bal oldalra, jobb kezed egy picit ellentart, nézel hátra, és beszív a levegő. Kihúzod le a könyöködet a tested irányába. És gyere vissza négy kézláb helyzetbe. Kezek a vállak alatt, a térd csípőd alatt, és megemeled hátrafelé a jobb lábadat. Nem fölfelé, hanem hátrafele nyújtózol, a fejtetőddel pedig előrefelé. És utána kifújj a levegőt, húzod a térdedet és a homlokodat próbálod összeéríteni, de nem erőlteted, csak nagyon finoman, ameddig megy. Beszív, nyújtózkodsz, és kifújj, térd a homlokod irányába, és beszív, és kifújj, megnyújtózol hátra még egyszer, és átviszed a lábadat a bal oldalra, leérinted a talajra, és nézel a fejeddel, és a bal oldal, a jobb lábfejed irányába, légzés. Próbáld meg a hasadat feszesen tartani, de lazán. Az a lényeg, hogy ne essenek be ne humoríts, hanem egy neutrálisan tartsd a gerincedet. És visszahoz a jobb láb hátrafelé, megnyújtózol, még egyszer húzd be a térdedet a homlokod irányába. Beszív a levegő, és lerakod a térdedet. Megemel a bal láb, hátrafelé, fejtetővel előrefelé nyújtózol, és húzod a térdedet középre, kifújj a levegő, beszív, és kifújj. Próbáld meg a könyöködet lazán tartani, beszív a levegő, és kifújj. Oké. Nyújtózd meg hátra, és vidd át a jobb oldalra, a lábujjaidat lerakod a talajra, nézel a fejeddel is a jobb oldalra, nem homorítasz, nem gömbölítesz a gerinceddel. Jó, emeld vissza, és most fordítsd ki a jobb lábadat, és az egész testedet, így a bal oldalra. Igen, mama, neked lehet, hogy meg kell fordulj majd, hogy lássál. Hogyha ez nagyon alacsony, akkor tehettek egy blokkot
akkor tegyetek egy blokkot a kéz alá, hogyha az úgy kényelmesebb. Jó? Nem kell, hogy így is lehet, jó? És akkor most két lábad az nyomja a talajt, a jobb lábad, jobb lábfél, jobb síkcsontot, ezt lazán nyomod bele a talajba, és a bal sarkad az körülbelül ugye a térded vonalában legyen, és akkor így egyenes leszel. Olyan, mintha egy fal lenne előtted. Nyújtózol fölfelé a karoddal, és ilyen kis köröket írsz le, nem tudom, hogy látjátok-e most a kamerába, és akkor annyit csinálok, hogy így körözök a kezemmel, nyújtózok fölfelé, és köröket írok le egyik irányba. Végzés. És a másik irányba. Megállok középen, beszívom a levegőt, és amikor fújom kifelé, akkor zárom a két karomat, bal karomat viszem a jobb csuklóm felé, gömbölyítem a hátamat, megnyitom a lapockákat, és vissza föl, beszív a levegőt, és kifúj. És beszív. És ha jól esik, akkor nyugodtan fönnyisd meg a mellkasodat, vidd a karodat egy picit hátra magad mögé. És kifúj, gömbölyítem a hátamat, nyitom meg a lapockákat. És viszem a kezemet a jobb csukló felé. És megnyitom megint. Beszív a levegő. És kifúj. És most megállok itt lent, nyitva van a lapockám, tehát pupos a hátam, a kezem az nem laza teljesen, és ugyanúgy kis köröket írok lefelé, egyik irányba, másik irányba. Jó, és lerakod vissza a kezedet a térded alá, vagy a vállad alá, és nyomd fel magad V-pózba, hogyha tudod, hogyha nem, akkor csak marad négy kézzel, járj egy picit helyben. Jó, hajlítsd be a lábadat, párszor, térdhajlítás, egyenes hát, kifújj a levegő, beszív. Jó, és sétálj előre a kezedhez, vagy a kezeddel a lábadhoz. Csípőszéles, vagy ülőcsontszéles terpezben álltok. Mozgasd meg a lábadat egy párszor. Laza a tér, engedd bele magad, lóg a fej. És kezd el illatni a csípődet jobbra-balra. Jó, támaszkodj meg a blokkodon, egyenes a láb, egyenes a hát. Beszív a levegő, és visszaengeded. Laza a térd, beszív, nyújtod a térdedet, nyújtod a hátadat. És kifúj, lazán beleengeded. Még egyszer, egyenes térd, egyenes hát. Nyújtózol a fejtetőddel előre, a farokcsontoddal hátra. És behajlítod egy picit a jobb lábadat. Hogyha kell, akkor rakd a blokkokat így össze középen, hogy egy ilyen nagyobb felületet legyen támaszkodni. Megtámaszkodsz rajta a jobb kezeddel, és megnyitod a bal oldalra. Beszív a levegőn, és kifúj. Cseréld meg a lábadat, behajlítod a bal lábadat, bal kezeddel támaszkodsz, megnyitod a jobb oldalra, beszív a levegőn. És kifúj. Még egyszer, jobb oldalra.
vagy bal oldalra, bocsánat, a jobb térded van behajlítva, és bal oldalra nyitod, és megyünk középre, bal lábad van behajlítva, jobb oldalra nyitod meg, és kifúj a levegőt. Lazán beleengeded, vedd ki a blokkokat. Még egyszer, ha tudod, akkor most blokk nélkül egyenes hát, egyenes láb, nyújtózol a mellkasoddal és a fejtetőddel. És behajlik a lábad. Gyere hátra V-pózba, vagy csak szimplán engedd le a térdedet. 4 kézláb. Nyújtsd ki a térdeidet, most nyújtsd egy picit a vádlidat, sétálj helyben. Engedd le a térdedet lassan. És menjünk a másik oldalra, én megfordulok, nektek nem biztos, hogy meg kell fordulni. Tehát most a bal kezedben fogsz támaszkodni, a bal lábad van magad előtt behajlítva, és a jobb lábad van kinyújtva hátrafelé. Ha csak kell, akkor támaszkodj a blokkon, térd a csípő alatt, és a bokád, a sarkad, az körülbelül így a térdednek a vonalában legyen. Nyisd meg. Felfelé. És körözünk a kézzel. Nyújtózunk fölfelé. Lélegezz. Próbáld meg azt, hogy a bordakosaradat, azt is nyomod fölfelé. Tehát az itt a vállad és a nyakad az hosszú, tehát hosszú van itt egy ilyen rés a nyakad és a vállad között, és a bordakosaradat is így nyomod fölfelé, ahogy nyújtózol. Másik irányban körözünk. Jó, és most megállsz középen, és elindulunk lefelé, kifúj a levegő, gömbölyíted a felső hátrészedet, nyitod a lapockáidat, és a jobb kezeddel mész a bal cipőd felé. És megnyitod újra, beszél a levegőt. Ha jól esik, akkor engedd hátra, nyisd meg a mellkasodat, és kifúj. Gömbölyíted a hátadat. Az a lényeg, hogy nyisd el a lapockádat, és a két csuklódat közelíted egymáshoz. Megnyit, beszív a levegőt. Emeled a bordakosodat is fölfelé, amikor nyújtózol, és nyitod a lapockákat. Még egy utolsó. Megnyitod. És gömbölyíted a hátadat, felső hátrészedet. Jobb kezed az lóg, és aztán adsz neki egy kis erőt, és körözünk egyik irányba. A mellkasod az itt már majdnem teljesen a talaj felé néz. És aztán a másik irányba. És akkor vedd ki a blokkot. A két kezedben a csak szimplán itt mozgasd meg a gerincedet egy párszor, vagy gyere fel a V-pózba, járj helyben. Nyugodtan ringatni csípődet egyik irányba, másik irányba. Jó, és most nagyon lassan gyere elő a plank pozícióba először, utána engedd le a térdedet, és utána szépen engedd le a csípődet, úgy, hogy közben kifordulsz a jobb oldalra. Engedd le a talajra a csípődet, nem kell megtartani, a könyököl is laza. Az a lényeg, hogy közben nyomd a talajt, és fordul ki jobbra.
Nézd hátrafelé, az oldaladat érzed, a csípőcsontot föl. Lélegezz, gyere vissza középre. 4 kézláb helyzetbe gömbölít a hád, kifújja a levegőt. És egyenes a hád, engeded bele, fordulsz ki a bal oldalra, beleengeded a csípődet, leengeded a talajra, a könyököd az laza, nézel hátrafelé. Így gyere vissza középre, gömbölyű a hád, vihetsz a csájpózba,